A hulladékgyűjtési akciónap célja nem más, mint hogy erősítsék a lakosság környezettudatosságát. Ezért az önkormányzat dolgozói önkéntesekkel és iskolásokkal kiegészítve 7 illegális hulladéklerakót számol majd fel, mintegy 80 köbméternyi szemét vár összegyűjtésre. Sajnos a lakosság egy része még mindig úgy gondolja, hogy jobb, hogyha valahova kevésbé látható közforgalom számára nem forgalmas helyen leteszi a hulladékot, és nem kell érte fizetni. E hulladékgyűjtési akciót is szerveznek ugyanezen a napon. Amíg a természetes környezetükben van, tehát irodában, lakásban, addig nem okoz semmiféle problémát ezek az eszköznek a garmadája, de amikor kikerülnek a természetbe, ott a csapadékvízzel, szél, nap, hőhatására bemosódhatnak a talajba, és rendkívül káros folyamatokat indítanak el, vagy ne adj Isten égetés hatására olyan dioxinok szabadulnak fel, amelyek rendkívül mérgező hatással bírnak. A Skála parkolóban szombaton 9 és 13 óra között bárki leadhatja feleslegessé vált hűtőjét, tévéjét vagy épp számítógép alkatrészeit, melyeket a Depónia Kft. Fog újrahasznosítókhoz szállítani. Ezek az eszközök sok összetevőből állnak. Alapvetően fémes, nem fémes hulladékok vannak. A fémeknek ma azért azt gondolom, hogy elég jó piaca van, tehát ezeket abszolút újra lehet hasznosítani. De jelentős mennyiségben tartalmaznak műanyagot. Ezek már nem mindegyike hasznosítható, vannak olyan műanyag elemek, amik nem, ezeket ártalmatlanításra, tehát elsősorban hulladéklerakóba fogjuk szállítani. Az önkormányzat már évek óta megrendezi a hulladékgyűjtő akciót. Van egy tudatosító hatása, amikor a lakosságnak a figyelmét felhívjuk arra, hogy a szelektív hulladékgyűjtésre, illetve az elektronikus hulladékgyűjtésre. Ezért minden évben megszervezik a Skála parkolóban is, ez így lesz most szombaton is. Az elektronikai hulladékgyűjtés során a száraz elemek, akkumulátorok, tinta és festékpatronok és az irodatechnikai hulladékok leadása nem lehetséges. Ezeket a Depónia Kft.-nél lehet leadni az év bármely napján.